Látszólag én most egy nappaliban ülök egy ágyon, de ez csak a látszat, mert hogy valójában egy úgynevezett klímasórumba lépek be, ahol különböző klímák vannak. Van olyan, ami húzatmentes, van olyan, ami öntanuló, de hogy mit tudnak ezek, jöjjenek velem, nézzük meg bővebben. A klímasórumban különböző funkciójú klímákat is láthatunk, például van öntanuló klíma, meg húzatmentes klíma, hihetetlen nagy a tárháza ezeknek. Erről mesélsz nekünk, hogy mik léteznek a piacon, és ezek mit tudnak? Tulajdonképpen ezeknek a technológiáknak, funkcióknak az a szerepe, hogy a te kényelmedet tulajdonképpen biztosítsák mind a nyári nagy melegben, illetve a téli hidegben. Ilyen például a breezeless funkció, amit több mint 5000 kis apró lyuk tesz lehetővé, hogy ne húzatos levegőben kelljen ülnöd egész nap, hanem egy elterített, állandó légáram hűtse a lakásodat, mindez teljesítménycsökkenés nélkül. Azt olvastam, hogy van olyan is, hogy öntisztító. Igen, ilyenek például az ionizátorok adott készülékekben, illetve az olyan öntisztító funkciók, amik például pasztörizálják, illetve le is fagyasztják a készüléknek a hőcserélőjét, ezáltal minden baktériumot elpusztítanak. Illetve egyes típusokban van egy UV-lámpa is, ami további baktériumpusztító funkcióval bír. Van olyan klíma is, ami például tanulni is tud, öntanuló algoritmussal rendelkezik, vagy funkcióval rendelkezik, ez mit akar a gyakorlatban? Nagyon leegyszerűsítve ez azt akarja, hogy a villanyszámlád alacsonyabb lesz, mivel ő feltérképezi a te szokásaidat, figyeli azt, hogy te mikor használod a légkondicionálódat, a helyiségednek mikor mennyi hő szükséglete van, illetve mennyi hűtésre van szüksége például a nyári üzemmódban. Ezáltal ő mindig ahhoz igazítja az áramfelvételt, a teljesítményt, és még gazdaságosabban tud neked üzemelni. Ez a kiállítótér abban is különleges, hogy itt csoportokat fogadtok, az edukálásra is nagy hangsúlyt fektettek, például iskolai csoportok is eljöhetnek ide. Mi az, amit tanulhatnak? Tulajdonképpen a szakmának az alapjaitól kezdve próbálunk átadni mindent az összes leendőbeli vagy éppen jelenlegi partnerünknek is, mert a technológia az elmúlt években nagyon nagy lépcsőkben fejlődött, és emiatt nekünk edukálnunk kell magát, a szerelőtársadalmat is. Ezért is építünk most egy teljesen új tréningcentert itt a szomszédunkban, ahol még összetettebb, még komplexebb feladatokra is ki tudjuk képezni a partnereinket. Mi az, amit még nekem tudnom kell, mint felhasználónak, ahhoz, hogy ez a klíma a lehető legtovább működjön hatékonyan? A klímáidnak is ugyanúgy vannak igényei, bármilyen furcsán hangzik is ez pedig ugye a rendszeres karbantartás. Ezt javasoljuk, hogy szakember végezze minden esetben, mivel kellő alapossággal, kellő hozzáértéssel fog hozzáállni a feladathoz. Viszont vannak olyan dolgok, amit te is megtehetsz annak érdekében, hogy például energiahatékonyabb legyen a hűtésed. Nyáron szoktuk azt tapasztalni, nyárfák, nyírfáknak a virágtermése, hogy ráragad a kültéri egységek hátuljára. Ha te ezt egy seprűvel, nyilván kellő odafigyeléssel el tudod távolítani, vagy egy gyenge vízsugárral, például amivel a muskátlit locsolnád a teraszon, le tudod mosni a kültéri egység hátulját, akkor ezzel az élettartalmát is tudod növelni, illetve az energiahatékonyságát is egyaránt. Hoppá, víz és elektromosság. Nekem mindig eszembe jut pont ebben a pillanatban, amit most éppen meséltél, hogy vajon én vízzel meglocsolhatom-e a kültéri egységemet, vagy lemoshatom-e, hogyha az éppen be van dugva a konnektorba. Nyilván ezek a kültéri egységek teljes mértékben időjárásállók, és ezekre nagyon komoly kritériumoknak is felel meg, és tesztelve is vannak ezek a készülékek. Nyilván oda kell figyelni, hogy óvatosan mossuk, ne egy nagy nyomású vízzel, hanem tényleg, mintha az eső esne rá, és akkor semmi kár nem keletkezik a készülékben sem, illetve téged se érhet semmi baj. Milyen technológiák állnak rendelkezésre a klímák esetében? Ma már széleskörű technológiai paletta áll rendelkezésre. Ezekből, amiket a legjobban keresnek a vásárlók, az a húzatmentes
klímatechnológia, az öntisztító technológia, illetve a moduláris felépítésű technológiák, amik ugye arra adnak megoldást, hogy egy egész háznak a rendszerét be tudjuk kötni egy ilyen technológiai alapba. Ami most már nem csak a klímát tudja szolgálni, hanem az egész hűtési rendszerét be tudja csatlakoztatni egy adott rendszerbe, akár lakossági szinten. Ezeket hőszivattyús rendszerekkel össze lehet kötni, és padlófűtéstől elkezdve a meleg víznek a fűtésén keresztül mindent meg tudunk oldani most már egy rendszeren belül. Ez azért is lehet érdekes, mert most úgy kell elképzelni, hogy ha például van olyan terület, ahol mondjuk még nincs gázvezeték kiépítve, akkor akár egy klímával és egy hőszivattyúval megoldható például annak az épületnek a fűtése? Pontosan. Sőt, most már azt látjuk, hogy nem is szokták bevezetni a gázt pont emiatt, mert annak is van egy költsége, így azon is lehet most már ugye költséget csökkenteni, és ezek a rendszerek meg ki tudják ezt váltani, ez alapján egy sokkal költségoptimalizáltabb rendszert tudnak így felépíteni. Az ipar mennyiben tér el a lakossági technológiáktól, tehát mennyiben lehet ott is egyfajta fejlődést nyomon követni? Az elmúlt évek tapasztalatai azt mutatják, hogy rendkívül nagy fejlődés van, és rendkívül nagy igény is van az ipari felhasználásra. Ott ugye inkább ezeket a hőszivattyús moduláris rendszereket szokták alkalmazni, mert ott ugye sokkal nagyobb rezsiköltséggel kell számolni. Ezek a befektetések számukra 1-2 éven belül meg tudnak térülni, és súlyos pénzeket tudnak megspórolni ezáltal, illetve programozhatóvá tudják tenni ezeket, cellákra bontani, így az egyes létesítményeket más hőfokon tudják tartani. Ez ugye nagyon fontos akár egy raktározási szempontból. Ilyen tekintetben ezek a programozható moduláris hőszivattyú rendszerek alkalmasak erre. Mennyire fontos az, hogy egy kézben legyen a klíma kiválasztásától egészen a beszereléséig az egész folyamat? Én úgy gondolom, hogy azért fontos, mert a kiválasztás folyamatától a beszerelésig, ugye minden folyamaton végig lehet fogni az ügyfélnek a kezét. A kiválasztásnál azért fontos, hogy szakmai alapokon nyugodjon a tanácsadás, mert a szakmai tanácsadó tudja, hogy a felvetült igényekre milyen készülék a legalkalmasabb, akár költség, akár teljesítmény, akár tudás szempontjából. Utána a felmérés és a telepítés során pedig az fontos, hogy tényleg az a kiválasztott termék az a legalkalmasabb a telepítendő hely számára, meg az ügyfél számára, és alapvetően a kivitelezésnél azt látjuk, hogy a szakmai hozzáértés és a szakmai alapon végzett telepítés az magát a rendszernek a biztonságát is megalapozza, ezáltal ezek biztonságosan hosszú távon tudnak üzemelni. És ugye ez, hogyha így össze van fogva, sokkal költséghatékonyabb is tud lenni. Van egy kalkulátorotok, amivel többek között én kiszámolhatom, hogy nekem melyik a leghatékonyabb. Ebben csomó minden kérdést föltesztek, amiből lehet válogatni, de ez hogy segít nekem abban, hogy a számomra a lehető legjobb berendezést tudjam majd választani? Miben más ez, mint hogyha én fogom magam, elmegyek egy boltba, és kiválasztom az éppen nekem tetsző klímát? Pont ezért hoztuk létre ezt a kalkulátort, mert nagyon sokfajta gép van, és nagyon sokfajta opcióval rendelkeznek ezek. Ezért egy alapfelhasználó, mint amúgy akár én is voltam, nem tudtam választani. Ezt a kalkulátort úgy hoztuk létre, hogy az igények alapján fel tudjuk mérni, hogy akkor mire van szükség, és direkt olyan kérdéseket teszünk fel, amelyre be van programozva az a kalkulátor, hogy azokat a gépeket kezdje el kigyűjteni, ami végső soron ő neki lesz a legalkalmasabb.